tanulták, nagyon jó is. Én is meg szoktuk mi is énekelni ezt együtt. Tisztelettel, szeretettel köszöntök mindenkit, aki a Csárdapusztai kápolna Szentháromságnapi búcsúi szentmiséjén megjelent. Én úgy érzem, hogy ez a szentmise mindenkiben egy eddiginél sokkal nagyobb kedves emléket fog hagyni, mert a mai naptól kezdve eddig magányosan álló Csárdapusztai kápolna tornya üresen egymagában állt, és a mai naptól kezdve betölti a már felszentelt, gyönyörű kis harang, és az első szerepét már el is játszotta a mai szentmise elején. Szentmisére hívott bennünket, jelezte a szentmise kezdetét, felavatásra került. A bakonságiak nevében állok itt, azok nevében, akik a bizalmukat belém öntötték, ezt megköszönöm. Azok nevében, akiknek megadatott az életben az, hogy születésüktől kezdve bakonságon élnek, s majdan a bakonsági temetőbe kísérik utolsó útjukra. De azok nevében is, akik elszármaztunk bakonságról, más faluba, városba, vagy kicsi szanyára sodort bennünket az élet, vagy országhatárunkat átlépve más országban élnek, de a mai gyönyörű ünnepről értesülést kaptak, és a régi emlékek szárnyán gondolatban ide repülnek, itt vannak közöttünk. Mindegy, hogy melyik rétegről beszélek, sajnos hozzá kell mondani, hogy megfogyatkozva vagyunk. Istennek kellene legelőször hálát adnunk azért, hogy megadta nekünk ebben a szélsőséges időjárásban azt, hogy ránk ragyog a nap, és a Csárdapusztai kicsi kápolnába tarthatjuk ezt a szép ünnepséget, a kis harang avatását. Nagyon örülünk egymásnak, ismerősök, találkoztunk, láthatjuk egymást. Itt vannak a bakonságiak, az egészség természetesen mindenkinek közbeszólt. Itt vannak a környező falubeliek, a távolabbi lakók is, akiket egy kicsi kötődés tart még a faluhoz, a környékhez. De én azt mondom, hogy a legnagyobb öröme földünk Ernőnek van, sokaságunkban, annak az embernek, aki Bakonszent Iván helytörténésze, a Német Nemzetiségi Önkormányzat elnöke, valamikor, még nemrég is szeretett kántoruk volt, és a helyi önkormányzat Frum István
polgármester és a testület felismerve Ernőnek a munkáját, érdemeit, köztiszteletben állóságát díszpolgári címmel tüntették ki, díszpolgári nevet adományozták neki, amelyhez mi szívből gratulálunk mindannyian. Ő volt az, aki Gazdag G. Lászlónak a gyönyörű, értékes könyvéhez is az adataival hozzá tudott segíteni. Kossuth kápolnának is nevezik ezt a kis kápolnát, mert hiszen sokan tudjuk azt, hogy Kossuth Lajos Mesztényi Teréziával 1841. január 9-én katolikus szertartás szerint ebben a kicsi kápolnában tartották az esküvőjüket. Mekkora odafigyelése kellett, hogy legyen Ernőnek, hogy 2024-ben legyen ez az ünnepség, 2024-re készüljön el ez a gyönyörű kis kápolna, amely kívülről, belülről teljesen felújulva van előttünk. Bár ő tudta azt, hogy valamikor, meg még most is Bakonysághoz tartozik területileg ez a kis kápolna. Ő nem törődött ezzel, mert látva, hogy kihalt Bakonyság lakossága, átvette a gondnokságot. Több mint 50 éve törődik a kis kápolnával, felújította. Mennyi álmatlan éjszakát tölthetett el, mennyi önfeláldozó munkát végzett, hogyan, miképp, kivel csináltassa, mikorra, mennyiért, mert én gondolom, hogy a hívek adománya csak jelképes volt ahhoz az összeghez, amennyiért ez kerül. Ez az év az, amikor Kossuth Lajos halálának a 130. évfordulója van. Ez az év az, amikor Mesztényi Terézia születésének a 215. évfordulója van. Milyen büszkék is lehetünk mi bakonyságiak, akik tudhatjuk azt, Földing Ernő szerint emlékhely ez a Csárdapusztai kápolna. Zarándokhelynek is beillő kis hely. Kossuth Lajos, aki szeretetet, szabadságot adott a hazának, a haza neki csak egy sírt helyt adhatott. De azt mondja, ki úgy szeretett, ki szeretett úgy, mint ő szeretett, akkor is él, ha már sírba húlt. Én nagyon sok emléket tudnék érzésvilágomból felsorolni a Csárdapusztai kápolnával kapcsolatosan, de az időt nem lehet sokáig eltölteni ezzel. Azt azért megemlítem, hogy amikor a Csárdapusztai búcsúi mise volt Szent Háromság vasárnapján, kivonult Bakonyság, Bakony-Szent Ivány, a környék lakója, és mind jöttünk gyerekek csapatosul a Szent Misére. Be kell vallani azt, hogy igazán volt olyan alkalom is, hogy nem vettük egész komolyan, hogy gyerekesen viselkedtünk. A füve ültünk, beszélgettünk, csak akkor voltunk igazán odafigyelők, amikor a plébános úr meghagyta, hogy a következő hittanórára le kell írnunk a szentbeszédet.
akkor nagyon odafigyeltünk. Édesanyám, tudom, emlékszem, jó idő volt már akkor, május, Szent Háromság vasárnapján fehér térzoktit adott először a lábunkra, de meghagyta, hogy ilyennel szeretné látni, nehogy zöld térzoktival jöjjünk haza. A másik maradandó, életem végéig őrzöm azt az emléket. 1956-ban, amikor elvégeztem a tanítóképzőt, városföldi iskolát, a városföldi tantestületet kaptam gyakorló évem. Milyen érdekes. A Jóisten rendezte így a dolgot. Bakony Szent Iványi, Koppányi István Weiler névből magyarosította. Koppányi István, Pista bácsi, Bakony Szent Iványi volt. Több mint 20 évig az iskolaigazgatóm, majd a Tóth Lajos bácsi halála után, az igazgató halála után ő is igazgató. Nagyon sokat jártam akkor a rokonokhoz, a köződés az mindig megmaradt. Bakony Szent Iványnal is. Nagyon körülményes volt, ha hazajöttem a szüleimhez szabadságra, a visszautazás, hogy időben visszaérjek, hajnalok hajnalán kellett elindulni, hogy leérjek a Pápateszéri állomásra, és onnan be Pápára, majd Városföldre. Féltem a szomszédházban, az Ámbóék házában 3 nagy kutya volt, nem mertem sose jönni. A drága édesapám szokott mindig elkísérni. A határ mindig a csárdapusztai kápolna volt. Itt azt mondta, no, én már visszafordulok, lányom, Isten veled. Ami azt jelentette, ugye, Atya, Fiú, Szentlélek kísérjen tovább utadon, Szent Ivánra már biztosan akad utitársad. Ez az emlék örökké elkísér engem. Azt mondják, amilyen hosszú az ember élete, olyan sok kedves emléket rejt a múlt. Igen. Ez az emlék a 86,5 évemmel bizonyára elkísért, hogy volt egy ember, aki ezt a kápolnát több mint 50 évig ápolta, gondozta, törődött vele, majdnem, hogy az életébe került, mert annyira oda-oda csinálta a munkáját. Én a bakonságiak, az elszármazottak nevében nagyon szépen megköszönöm Földing Ernőnek az áldozatos munkáját. Isten fizesse meg, és kérem, hogy a bakonsági polgármestertől, Schumacher Marikától legyen szíves elfogadni a kedves ajándékokat. Köszönöm szépen!